azt hiszem egyetérthetünk abban, hogy a tiszta fatüzeléses barbecue megtapasztalása nélkül nem igazán állhat össze egy teljes barbecue élmény. Többféle, vagy nagyon sokféle evolúció meg út jöhet létre az adott egyénbe, hogy ki hogyan fedezi fel és járja be a saját barbecue útját. Két elég tipikus ilyen út, hogy valaki inkább egyszerűbb faszenes sütőkkel kezd, szépen építkezik, megtapasztalja, hogy milyen egy töltényszmóker, esetleg egy kamadó vagy egy szekrényszmóker, és aztán az út egy érettebb szakaszán lép rá a tiszta fatüzeléses barbecuezásra. Még az is elég gyakori, hiszen azért mégiscsak a leginkább ismert és jellegzetes sütők az offset smokerek, hogy ahogy valaki beleszeret a barbecue-ba, már is beszerez magának két különböző méretű tartályt, és akár saját maga is megépíti az első smokerét, ami egy offset smoker. Mind a kettő út működhet. Mi a magunk részéről azt tudjuk elmondani, hogy nálunk inkább az első volt az igaz. Nagyon sokféle barbecue sütőt teszteltünk, terveztünk, építettünk, használtunk, és az, hogy legyen egy saját offset smokerünk, az már nagyon régi téma. Tehát már 2017-ben akartunk egy saját offsetet fejleszteni, 18-ban, 19-ben, valahogy soha nem jutott rá idő, és szerencsére a 2022-es évben tavasszal ennek neki tudtunk fogni, és ha egy kicsit szarkasztikus akarok lenni, akkor azt mondhatnám, hogy tényleg annyira más és annyira mély élményeket ad a tiszta fatüzeléses barbecue, hogy eddig csak félvak, bolyongó, sötétben témfergő, szerencsétlen kódisok voltunk. Akkora a különbség, de azért ez csak részben igaz. Tehát először is a leges-legelső smoker, amit életemben vagy életünkben építettünk, Jankovics Zoltánnal, Őrház Barbecue, az 2013-ban egy reverse flow offset smoker volt. Ennek a történetét a Nyárspolgár blogon el lehet olvasni. Azért esett akkor a reverse flow smokerre a választásunk, vagyis ellenáramú smokerre a választásunk, mert akkor az volt az USA-ban is a trend. Mindenféle anyagokban ezt láttuk, hogy az ellenáramú smokereknek virrat fel a napja, amelyek egy kicsit talán takarékosabbak, egy kicsit egyenletesebb a hő a sütő tűztérfelő oldalán és a végpontján is. Tehát akkor már ismerkedtünk ezzel az egésszel, illetve aztán 2016-ban a Pitbox-szal fejlesztettünk ki egy szintén ellenáramú reverse flow szigetelt szekrényszmókert. Az meg azért nem volt teljesen tiszta texasi élmény, mert az egy hibrid sütő, a fatüzeléses és a szigetelt szekrényszmókernek egy kb. 50-50%-os elegye, ízhatásában is és produktomban is. Bár én azt mondom, hogy azért az a sütő eléggé fatüzeléses ízprofilt hozott, és több étterem, hála Istennek, a mai napig használja. Ezek közül a Déli Part már vagy 5-6 éve nyüstöli a sajátját. Egy nagyon jó éttermi smokernek tartom. És 17-ben jött még egy dolog, az észak-karolinai stílusú egész disznó sütő, amit eddig a barbecue csúcsának gondoltunk, ugye ott külön ég el a fa, és amikor az égéstermék nagyja távozott, akkor a tiszta parazsat lapátoljuk be a sütőnek a tűzterébe, a hús alá. Hát azért az egy akkora élmény, meg egy akkora felejthetetlen dolog volt, hogy itt nálunk egy észak-karolinai zászló mindig lóg, mert az észak-karolinai stílusú barbecuezás az összbarbecuezásnak tényleg az egyik fantasztikus csúcspontja. De tény, hogy a praxisunkból hiányzott az igazán klasszikus texasi offset smokerezési tapasztalat. Erre a sütőre is kitűztünk egy texasi zászlót, és nem hatásvadászatból, hanem tényleg egy őszinte szívből jövő tisztelgéssel a texasi stílusú barbecuezás előtt. Ezt már több helyen is elmondtuk, hogy mindig vannak a világ egyetemes gasztrokultúrájában mindig vannak epicentrumok, olyan városok, régiók, ahol valamiért egy adott gasztronómiai irányzat
kiteljesedik és csúcspontját éli. Közép-Texas, Austin és környéke egy ilyen terület, egészen fantasztikus az az út, amit az elmúlt 10-15 évben bejártak, és ezelőtt, aki barbecue-val foglalkozik, annak majd kötelessége tisztelegni és adózni, és tényleg nagyon nagy öröm, hogy a tavalyi évben volt időnk kifejleszteni ezt a sütőt és megépíteni. Egyrészt ugye ez egy egyenáramú sütő, és mai fejjel azt mondom, hogy az egyenáramnak van igazán értelme. Az ellenáramnak, a reverse flow-nak ugye két problémáját tapasztaltam én. Az egyik, hogy akárhogy is nézzük, megtörik az áramlás, tehát az nem az a tiszta, felszabadult áramlás, ami egy egyenáramú sütőben van. Másrészt pedig elég sok reverse flow sütő esetében a fenéklemez, ugye, ami a megvezetés szolgálja, egy 7-8-9 órás sütés során már annyira átmelegszik, hogy a belőle áradó, fölfelé áradó radiáns hő már akár domináns is lehet. Sokszor a reverse flow sütőkben alulról könnyen túlkészül a hús. Ez annyira igaz, hogy ebben az egyenáramú sütőben is, azért egy 8 órás sütésnél már az alsó lemez is átmelegszik annyira, hogy valamiféle radiáns hőt nyom fölfelé. De az egyenáram az az igazi tiszta, felszabadult áramlás. Egy rendkívül egyszerű konstrukció a maga nemében, a tűztérben ég a tűz, a hő átlép ugye a kémény szívásának köszönhetően a sütőtérbe, és egy irányba távozik. Jó, ugye sokan kérdezik, hogy mi értelme a szigetelt tűztérnek. Hát ugye a nem szigetelt tűzterű offset smokerekben elő tud fordulni az a jelenség, hogy ugye még nem kell fát tenni a tűztérbe, mert jó a hőmérsékletünk, de amikor már kellene, akkor már nagyon kevés a parázs, vagy gyengül a parázs, és rárakjuk a fát, és egy kicsit ilyen lassú, döglődő módon gyullad be a fa, nem túl jó füstöt eredményezve, míg a szigetelt tűztérbe, ha behelyezzük a fát, akkor nagyon könnyen begyullad, ebben a sütőben legalábbis, kacagva, boldogan, nagyon játszik könnyedséggel ég a fa, és egyből jó égés terméket terel a húsok felé. A másik, ugye ez a bizonyos smoke collector, ami a legtöbb texasi offset smoker koncepcióban így van, tehát az, hogy ugye a kémény nem közvetlenül van a sütőtér oldalához csatlakoztatva, hanem egy ilyen füstterelő sávban kerül összekötésre a kémény meg a sütőtér. És a harmadik dolog, ez a fat stack, ez a kifejezetten széles, masszív, nagy kémény, ami nagyon erős áramlás produkál, de egyébként az ilyen egyenáramú offset smokerekben az átmérő, az kicsit ilyen áramlási árnyék, sokkal inkább alul és felül koncentrálódik a sütőtérben, alul és felül koncentrálódik az áramlás, és az átmérőn, ahol a fő rács található a sütőben, egy kicsit az áramlás árnyékában sülnek a húsok, ha mondhatjuk így. Ez azért is biztos, mert egyébként a sütési idők ebben a smokerben az eléggé a klasszikus barbecue időket hozzák, tehát egy szegy az 9 óra, esetenként 10 óra, egy sertéslapocka akár 11-12, és a csirkecomb is sül 2 órát. És hát tény, hogy az általunk eddig gyártott összes sütőtípus közül a legtöbb tesztet és a legtöbb játékot ez az offset smoker sorozat igényelte. Csak hogy mondjak egy példát,
sokadik sütés után, úgy, hogy már üzembe is volt helyezve egy-kettő, döntöttünk úgy, hogy rövidítünk a kéményen. Ahogy mondtam, az offset smoker építés ördöglakat, minden egyes méret, minden egyes centiméter számít, hogy az optimumhoz megérkezzünk, és a kémény rövidítés az nagyon sokat lassított az egészen, de ezáltal közelebb hozta egy ilyen igazi, eredeti, organikus barbecue-hoz. A hosszabb kéménnyel egy kicsit hot and fast stílusba sütött, a kémény rövidítés hozta meg az optimális sütési időket. A másik dolog pedig, ami szintén nagyon nagy játék volt, a vizesedény pozíciója. Például a Franklin féle lakossági smokerben a vizesedény jóval inkább a rácsszint fölött van. Azt hiszem, hogy a Fatstacknél ott a ráccsal szintben van, és a végén nagyon sok kenyértesztet csináltunk, hogy egyenletesen pirul-e az alja vagy a teteje ugye a prototípus gyártása során, és mi egyértelműen arra jutottunk, hogy az optimális pozíció a vizesedénynek az, hogy a vizesedény teteje az a ráccsal van egy színben. És ugye a vizesedény, hát ugye ez egy relatív kisméretű vizesedény, megszokott az egyenáramú offseteknél, hogy a tűztérnél található egy kisebb vizesedény, van egy pici deflektor, meg lassító hatása is, illetve párásító hatása is van, ami az egyes méretekben is máshogy csapódik le. Például ebben a sütőben ezt a vizesedényt, ebben az X-es méretben talán leheletnyire, talán soknak is érzem, még a nagyobb méretekben azt mondom, hogy optimális, de ez már csak nüansz. Nagyon jó, hogy van benne az a vizesedény, és nagyon jó, hogy sem felülről, sem alulról nem készülnek túl a húsok, és nem is száradnak ki. Tehát relatív, ahhoz képest, hogy fatüzeléses sütő, relatív keveset kell spriccelgetni a sütés során, ami jó, mert relatív keveset kell nyitogatni, tehát a hús inkább sül, mint sem, hogy nézegetjük. Ha van annak indoka, hogy miért nem kezdőknek ajánlott az offset smokerezés, akkor az talán az, hogy az offset smokerezésben a felelősség nagyon nagy. Mégpedig azért, mert ezekben a sütőkben
a teljes égés termék átvonul a húsokon. Tehát egy rosszul megkonstruált offset smokerben előfordulhat az, hogy elég 10-15 perc rossz füst, konstans rossz füst, és tulajdonképpen a húsok már menthetetlenek lesznek. Meg kell teremteni a nagyon szép, tiszta, egyenletes égés feltételeit ahhoz, hogy a fában lévő igencsak komplex égéstermékek csak jótékony hatással tudjanak lenni a húsra. A másik, hogy bár ugyan egyszerű sütőről van szó, látszott, van egy tűztér, van egy sütőtér, van egy kémény, az én véleményem az, hogy az egyik, hogy minden egyes offset smoker, sőt minden egyes méret egyfajta ördöglakat. Kell hozzá szerencse is, meg sok kísérletezés is, hogy eltaláljuk azt, hogy pont jól működjön. Ugye mi háromféle méretet kínálunk ebből a sütőből, amit nem is, azt hozzáteszem, hogy nem is a Pitbox márkanév alatt, hanem a Nyárspolgár Barbecue márkanév alatt kínálunk a piacon. Ennek a fő oka az, hogy elsősorban lakossági terméknek gondoljuk, elsősorban backyard, háztartási, civil felhasználásra találtuk ki. Ugye háromféle méretünk van, amin ma itt sütünk, ez a legkisebb méret, XS modellnével láttuk el, és ez, ha az offset smokerek műfaját nézzük, akkor ez nemhogy egy minisütő, ez szinte egy mikrosütő. Ennél kisebb nem nagyon lehet egy offset smoker, mert igazából minél nagyobb egy ilyen offset smoker, annál nagyobb a tehetetlenség, és ezáltal a stabilitás. És még mindig a reverse flow és a regular flow, ugye ennek a sorozatnak az a neve, hogy Nyárspolgár offset regular flow, azaz egyenáramú, klasszikus egyenáramú. Ha megnézzük az ikonikus texasi helyeket, én igazából csak és kizárólag egyenáramú smokereket látok ott, vagy láttam ott dolgozni, és mindegyikre igaz az, hogy nagy, szigetelt tűztér, ahol csodálatos, komoly parázságyat tudnak létrehozni, utána akár egy 6-8 méteres sütőtér, és a túlsó végén pedig egy nagy húzású, széles, vastag, erős kémény dolgozik. Tehát ugye ez a lehető legkisebb méretű sütő, ebben egy 65x60-as vagy egy 70x60-as rács van, ami azért elég sok mindenre elegendő, és ha valaki családnak, baráti körnek süt, akkor bőven elegendő méretnek tartom ahhoz, hogy felfedezzük és megízleljük az offset smokerezést. Ugye a tiszta égésnek és a jó füstnek a legcsodálatosabb jele, amit itt látunk, ez az úgynevezett blue smoke, az alig látható, halványkék árnyalatú füst, ezért hívnak nagyon sok helyet az USA-ban is blue smoke-nak, vagy ez egy nagyon ismert, tipikus barbecue márkanév, azért, mert a blue smoke mutatja azt, hogy jól dolgozik a smokerünk, és a húsok a legnemesebb füstben fürödve sülnek meg. Ennek a legkisebb méretnek 100 cm-es a sütőtere, a következő, amit S-nek kereszteltünk el, 150 cm a sütőtere, illetve éttermi felhasználásra is készítettünk már barátainknak, a BP Barbecue-nak 200 cm-es sütőtérrel készüléket, annak egyébként már nagyobb a tűztere is értelemszerűen, ott már kell a nagyobb tűztér ahhoz, hogy harmóniában legyen a hőforrás és maga a sütőtér. Tehát az első óriási inspiráció és példakép az Aaron Franklin Austin városából. Ugye az ő videói jelentették nyilván az első inspirációt, anno még 2016-ban részt vettünk szintén Jankovics Zoltánnal egy kurzusán Svédországba, ugye aláírta nekünk a könyvét, és az első hentes papír, amerikai hentes papír, amit életünkben láttunk, ez szintén ez a kis darab papír, ez onnan van arról a kurzusról. Hát ugye láttuk ott, hogy a saját éttermi sütőjét hozta el erre a kurzusra, amit aztán ott is hagyott a Holy Smoke-ban, Svédországban.
Az ő sütőjének működési elve az nyilván nagyon tetszik nekünk. Egyébként ő is jó pár évvel ezelőtt előállt egy saját backyard vagy háztartási felhasználásra ajánlott smokerrel, csak hát állítólag 2 év a várakozási idő, amíg valaki hozzá tud jutni itt Európában. A második egy kitűnő olasz barbecue-s, Fausto Maiocchi, aki 2 évvel ezelőtt egy 100%-osan kompromisszummentes texasi smokert megépített magának Olaszországban, Milánó közelében, és nagyon kedves volt, nagyon sokat segített abban, hogy milyen arányokban, milyen felépítésbe gondolkodjunk. És a harmadik pedig a Mad Scientist Barbecue YouTube csatorna, ami az egyik legjobb kortárs amerikai barbecue tartalom. Hát ő konkrétan legalább 1 éven keresztül az USA-ban felelhető összes releváns texasi offset smoker tesztelte, bemutatta, hát ezeknek a videóknak a megtekintése is sok ötletet adott. Hát nyilván például a Festex Smokernek a vastag kéménye az első, amit ugye nagyon megirigyeltünk, és egy nagyon jó döntés volt ezt a vastag kéményt rátenni, mert meggyőződésem, hogy a tiszta égésnek az egyik legfontosabb peremfeltétele. És még annyit elmondanék, ugye háztartási smokerként mutattuk be, itt a legtöbb része ennek a sütőnek mindösszesen, nem olyan kevés, de 4 mm-es acélból van. Ha megnézzük a legkomolyabb texasi sütőket, azok inkább 6 mm-es sütőtérrel dolgoznak, és gyakran 10 mm-es tűztérrel. Hát ugye az a helyzet, ugye azért Európában, meg Magyarországon ez erősen problémás, hát ez a kis sütő is 250 kg-ot nyom, ha ezt 100%-ban kompromisszummentes texasi elvek mentén építettük volna meg, akkor 500 kg felett lenne a súlya ennek a kicsi modellnek is, és ezt nem szerettük volna. Mindenképpen egy olyan sütőt akartunk, ami mozgatható, ha igény van rá, akkor akár egy rendezvényre is ki lehessen vinni. Én azt mondom, hogy ha nem ipari a felhasználás, akkor ez bőven elegendő, legalábbis mi tényleg csodaszépeket sütünk rajta. Ugye ennek a sütőnek az egyik lelke a tűztér, ez egy teljesen szigetelt tűztér, aminek az a nagy előnye, hogy akárhányszor teszünk rá fát, az mindig nagyon könnyen begyullad, nincsen lassú, döglött, rossz füst, hanem aránylag könnyen, szinte kacagva gyullad be minden egyes fahasába, amit ráteszünk. És sajnos 2023-ban ezt el kell mondani, hogy ez egy dekadens sütő, hiszen nagyon drága a tűzifa. A barbecue-ra ajánlott tűzifa az sajnos még drágább. Ennek ellenére, aki ennek hódol és a megfelelő fákat használja, páratlan élménybe lesz része. És szeretném bemutatni, hogy mi milyen fákat taktikáztunk ki erre a sütőre. Ugye először is ez magyar bükk, a csodálatos száraz, nagyobb méretű hasáb, ugye ezeket hasogattuk ketté.
ehhez a méretű sütőhöz, az egy kisebb méretű fa szükséges. Ez a Wood to Smoke-tól van. Elsősorban a bükkhasábot a hőenergia termelésére használjuk, tehát elsősorban a hőért van itt. Szintén a Wood to Smoke-tól van egy kicsit nagyobb méretű szilvahasáb és kisebb méretű cseresznyefa. Ezeket elsősorban parfümizálni és színezni használjuk. A cseresznyefa adja meg legkönnyebben azt a csodálatos mély mahagóni vörös színt, amitől olyan szép a barbecue. Tehát színezünk, parfümizálunk, eleve a szilva nagyon jól megy a sertéssel, a cseresznye pedig szinte mindennel. És a harmadik fa, ami szintén nagyon fontos, pont itt egy ugyanilyen látható most a tűztérben, ez bizony texasi hikori. Aki szeretné, annak ilyet is tudunk intézni. Van rá forrásunk, és egyébként akár egészen megfizethető, tehát a magyar faárakkal van szinkronban. Ezeket a hikori fákat nagy méretbe kapjuk, és keresztbe vágjuk el, azért, mert itt elsősorban a hikori feladata a füst. A legjobb texasi vöröstölgy lenne, hát olyan sajnos nincs egyelőre, de a hikorinak is van egy nagyon jellegzetes aromája, ami ahogy a bükknek is, az akácnak is, a tölgynek is, a hikorinak is van egy sajátos illata, egy picit szivarfüstbe hajló, és pont azért, hogy kicsit jobban füstöljön, tömörebb füstöt adjon, azért vágtuk keresztbe. Ha hosszában lenne ez a hikori hasáb elvágva, akkor gyorsabban égne, kevesebb füstöt adna. Itt pont az a célunk, hogy itt a parázs tetején egy kicsit megülve, lassabban füstöljön el, és kellő füstöt adjon. Ez a sütő eleve nagyon tisztán dolgozik, nagyon-nagyon tiszta az égés, ezért inkább az lehet a probléma, hogy egyeseknek talán egy kicsit kevesebb a füst, mint kellene, és pont azért, hogy ez ilyen tömör, inkább ez egy óriás csong, így helyezzük a parázsra, ezért ez a füstért felelős. Tehát hő, füst, illetve színezés, parfümizálás, így áll össze általában egy koktél. Egyébként maga a sütő nagyon takarékos, tehát azt mondom, hogy egy szegy megsütésére sem megy el több, mint 30 kg fa, 25-30 kg ezzel a géppel. És a másik ugye, hogy nálunk az teljesen tudatos, hogy van egy rostély, nem a tűztér aljában ég a fa, hogy ezt a legtöbb texasi smokernél megszokhattuk. Kicsit kap alulról is levegőt, ezáltal nagyon könnyen begyullad a fa, és a másik, hogy hát inkább a rostély kapjon nagy terhelést, hiszen az cserélhető, javítható, mondjuk, hogyha több év alatt egy kicsit vetemedik, vagy elég, és maga a tűztér az nagyon szépen egyben marad. És akkor nézzük meg, most ráteszünk ebből a úgynevezett parfümizáló és színező cseresznyéből 2 hasábot, hogy mennyire gyorsan és könnyedén gyullad be a fa a sütőben. Gyakorlatilag 1-2 perc, és mind a 2 rátett hasáb kacagva, dalolva, boldogan felszabadultan ég, ami azt jelenti, hogy nagyon jó az égéstermék. Az az égéstermék, ami áthalad a húsokon, az egy tiszta, nemes égéstermék, és egy nagyon komplex dolog, tehát pontosan azért van az, hogy a fában sokkal komplexebb vegyületek szabadulnak fel a hő hatására, mint a faszénben. Pontosan azért van az, hogy a fatüzelés egy jóval szimplább fűszerezéssel is nagyon mély és összetett eredményt hoz. Mindig mondjuk, hogy a sóbors igazából a fatüzelésnél van értelme, hiszen egy olyan szimpla fűszerezés, mint a sóbors, a fatüzelés felfelé húz. Míg a faszénnél hát jóval egyszerűbb, szimplább ízeket termel a faszén és a füstölőfa kombinációja egy kamadóban, egy töltényszmókerben, egy szekrényszmókerben. Éppen ezért van ott szükség rabra, ami egy jóval fűszerkeverékre, ami egy jóval rafináltabb ízt tesz lehetővé. De fatüzelésnél elég a sóbors. És nézzétek meg, micsoda gyönyörű tiszta égés. Hát ez a tiszta égés az alapvető feltétele a mély tiszta ízeknek és a kék füstnek, a blue smoke-nak, ami a barbecue-nak, a fatüzeléses barbecue-nak az igazi védjegye.
Ugye a tűztér ajtaja az egy az egyben a Franklin koncepció, mikor még 2016-ban Aaron Franklinnel eltölthettünk egy napot Svédországban, akkor az ő smokerének az ajtaja is ugyanezen az elven működött. Igazából nincsen rajta külön szellőző, hanem az ajtónak a nyitási szöge az, ami nagyban befolyásolja a hőt. Hogyha kinyitjuk teljesen, akkor a hő csökken, hiszen a hő és a füst egy jó része akkor erre távozik. Onnantól kezdve, hogy elkezdjük becsukni, 3 fokozata van, onnantól kezdve már a hő és a füst nagy része arra távozik, de így is az a megfigyelésünk, hogy van különbség, hogy a 3-as, a 2-es vagy az 1-es fogba csukjuk be az ajtót, minél jobban zárunk, annál inkább emelkedik a hő arra felé.
ugye május óta zajlanak a sütések, az oktatásainkon is előszeretettel használjuk ezt a sütőt. Nem túlzás, hogy egy teljesen új dimenzió nyílt meg számunkra is, és nagyon-nagyon nagy kár lett volna, ha ez kimarad az életünkből. Nekünk is egy abszolút új fényt hozott az életünkbe ez a sütő. Nem túlzás azt mondani, hogy soha nem tapasztalt színek, ízek, illatok, amik lejönnek itt a rácsról. Csak egy példa, hosszú évek óta sütünk borjupofát, szekrényszmókerbe, komperen, mindig nagyon jó volt a borjupofa, mindig nagyon tetszett az embereknek, de akkora szintlépés ezen megsütni a borjupofát, hogy nagyon, nagyon nehéz ezt leírni. Azért is gondolom, hogy nem baj az, ha az ember egy hosszú út után mélyed el ebben, mert ízben azt kell, hogy mondjam, hogy nem is a füstösség, meg a mélység, ami a meglepő, hanem elsősorban a tisztaság. A tisztaság, a letisztultság, ami átjön a kevés sóval, borssal, tiszta fatüzeléssel megsütött húsokból, a tisztaságot tudnám leginkább kiemelni, az ízprofilnak a hihetetlen letisztultságát. Ezért is mondjuk azt, hogy ez igazából organikus barbecue. Ez a barbecue origója, a tiszta fatüzeléses barbecue, az egésznek az eszenciája, a középpontja. És innen nagyon sok irányba el lehet indulni, és nagyon jól lehet töltényszmókeren sütni, kitanulni a barbecuezást. Nagyon szépen lehet lassan sütni kamadóban, a szekrényszmóker stabilitása és kényelme páratlan, de az eredetiség, az originalitás, a tiszta ízek, azok erről a sütőről jönnek le. És ez nekünk is egy óriási megtapasztalás, hogyha megint egy kicsit viccesen mondva, hát újra van nagyon kedvünk barbecuezni, és ezt a fajta úgymond katarzist utoljára az észak-karolinai stílusú egészdisznónál éreztük, de azért ugye az egy nagy műtét, hát itt meg akár 3 pár kolbásszal is már át lehet élni ezt a dolgot. Jó, megpróbáljuk bemutatni, hogy mennyi mindent meg lehet sütni ezen a legkisebb X-es méreten is. Ugye most 9 óra múlt, ezek a húsok reggel 4-kor kerültek föl a rácsra, és akkor nézzük meg, hogy most hogy néznek ki. Ugye csupa klasszikus, hátul van egy amerikai marhaszegy, egy Greater Omaha szegy. Elképesztően szép ez a szín, és ezt a színt, ez tényleg csak a fatüzelés tudja, ahogy ez a mahagóni szín, ami ennek az egésznek az emblematikus színe kialakul, csodálatosan megfigyelhető a szegyen. Ez a kettő még egy kicsit sápattanban néz ki, ez egy marhaoldalas, méghozzá magyar tarka, marhaoldalas az Ecomeat-től. Ugye ennek zsírosabb a felülete, és a zsír az lassabban színeződik el, mint maga a húsfelület, de ez pedig egy bőrös császárhús, ha megnézzük az alját, akkor látszik, hogy micsoda finom, pompás, megy piros, megyvörös, fatüzeléses szín jelleg kezd kialakulni, illetve itt ugyanígy reggel 4-kor kerültek fel ökörfarokdarabok, amiből egy nagy klasszikusunkat fogjuk elkészíteni, az ökörfarkas pásztorpitét, vagy ököruszály, és látszik, hogy itt már jóval előre haladottabb állapotban van a hús, ezt most már le kell venni, és egy következő fázis fog vele történni, de egyszerűen gyönyörű itt is az a színvilág, amit csak a fatüzeléses barbecue-val lehet elérni.
ugye ez az ökörfarok pásztorpite, vagy angolul ugye oxtail shepherd's pie, nagyon jó példa arra, hogy milyen az, amikor egy barbecue húst elviszünk egy kiváló egytálétel irányába, 5 órát töltöttek a rácson az ökörfarok darabok, fölvették a kellő füstöt, kialakult a kellő bark, a maghőmérséklet eljutott olyan kb. 75-80 Celsiusig. Utána jön az a lépés, hogy ebben a nagyon klassz afgán kuktába behelyeztük egy kis alaplével, és körülbelül 1-1,5 óra alatt teljesen meg fog majd puhulni a hús, és könnyű lesz leszedni a csontról, és az így megpuhult húsból készítünk majd egy ragut, egy kis zöldséggel, sárgarépával, zellerre, fehérrépával, amit aztán a krumplipürével berétegezve berakunk egy kis edénybe, és megsütjük. Érdemes, ugye az angol és az olasz konyhában főleg az ökörfaroknak, ököruszájnak óriási nagy respektje van. Van a magyar konyhában egy kis hagyománya szintén, inkább az ököruszáj leves révén, de tényleg az olasz és az angol konyhában is nagyon sok ragút készítenek ebből a csodálatos alapanyagból. Benne lesz a fatüzelés íze, benne lesznek a fatüzelésre és a barbecue-ra jellemző kollagénok és szaftosság, és mégsem magában esszük a húst, hanem egy nagyszerű, vasárnapi klasszikus, a pásztorpite lesz majd a végeredmény. És ugye itt az afgán kukta, ez egy alumínium öntvény, hihetetlenül jól vezeti a hőt, tehát nagyon kevés hőforrás elegendő neki. Ez a kis pitbox fatüzeléses parhelten egy-két fahasábbal is csodálatosan menedzselhető a hő, és látszik, hogy nagyon kellemes nyomásban dolgozik most a hús és puhul. Az első körben felrakott húsok, azok már 7 órája sülnek, illetve ugye az ökörfarkat azt levettük 5 óra után. Az oldalas az meg olyan 1,5 órája, a sertés oldalas még olyan 1,5 órája ketyeg. Nézzük meg, hogy áll. Hát igazából a marha oldalasunk és a sertés császárhús az már csomagolásra készen áll. Ugye ez itt
bőrös császárhús a bőre nélkül, a bőrét lefejtettük, és az egyik legjobb példa arra, hogy micsoda csodákat tud tenni az offset smoker, egy ilyen relatív könnyen beszerezhető sertéshússal. Az összes húsról elmondható, hogy sóval és minimális roppantott borssal fűszereztük őket. Tehát egyáltalán nem dominál a fűszer, pont amit szeretnénk megmutatni, az, hogy micsoda, ugye másfél óra után már ez a fantasztikus vörös szín kezd kialakulni, reprodukálhatatlan faszenes sütőbe. Ehhez, hogy ezt elérjük, a tiszta fatüzeléses sütő elengedhetetlen. A szegyünk az még nem csomagoláskész, de az, hogy micsoda szín világ van már itt kialakulóban, az nagyon jól látszik. Körülbelül a szegynek még egy óra kell ahhoz, hogy csomagolni tudjuk, viszont a marhaoldalast és a sertés császárt azt már be lehet csomagolni. És itt a csomagolásnál is, meg az egésznél is szeretnék bemutatni egy ugyancsak kortárs texasi technikát. Ez itt marhaszegynek a zsírja, a szegy trimmeléséből szereztük, hogy fel kell kockázni, finoman ki kell olvasztani, épp hogy csak aranysárgára színezni a zsírt a zsírdarabok pirításával, vagy hát a fagyúdarabok pirításával, és itt egy tipikus kortárs texasi jelenség, hogy csomagolás előtt a marhaodast és a marhaszegyet egy kicsit megöntözik ezzel a szegyzsírral, ami ízben, meg a barknak a befejezésében is még ad egy pluszt hozzá. Ez pedig itt, a másik edényben mangalica zsír, amivel pedig a kis császárhúsunkat öntözzük meg így a csomagolás előtt közvetlenül, és még így hagyjuk egy 15-20 percet ketyegni. Aztán majd ezt a szegyzsírt ugyanúgy felhasználjuk a marhaszegyhez, a mangalica zsírt pedig a sertés oldalashoz. Emlékezünk vissza, hogy ez sose látott piros paprikát, és valami egészen döbbenetesen szép ez a szín. És ugye mindig az oldalasnál a legjobb ez az emelés teszt, azért még bőven van húzása, úgy érzem, hogy egy kicsit érdemes lesz becsomagolni is. És amit meg szeretnék mutatni először is, ezek a csodálatos stigmák, egészen fantasztikus a szín komplexió, és azt, hogy egyáltalán nem ég az alja. Az alja és a teteje teljesen egyforma ütembe sül, és ez a legbiztosabb jele annak, hogy jó a konstrukció. És mivel felszabadult helyünk, egy újabb barbecue klasszikus, a csirke, ezek most ilyen fél bébi csirkék, ezt is sütöttünk már rajta, csirkecombot is, és azt kell, hogy mondjam, hogy a csirkét is hihetetlen magasságokba emeli föl a tiszta fatüzelés. Sose volt ilyen jó a csirke, mint itt. A fűszerezés megint puritán sóbors, és jegyezzük meg, hogy most hogy néznek ki, és aztán majd, hogy micsoda
micsoda színelváltozást és örömöket fog hozni neki a fatüzelés közben, az oldalas is kegyetlen jól néz ki. Érdemes megnézni, egyszerűen gyönyörű a kolbász is, meg itt a sütőt is meg kell dicsérni, ugyanis a sütőnek is nagyon jók a kolbász sütő képességei, tehát meg lehet venni akár csak egy dekadens kolbász sütőnek, soha nem volt olyan jó a kolbász, mint ebben. Mindig, amivel a kolbász bőrös és érzékeny a bőr, minden faszenes sütőben egy nagyon halvány koromréteg hajlamos volt rájönni a bőrre, itt pedig nem. Ez csak a kristálytiszta lé, ami újfent mit bizonyít? A tiszta égést. Jó? És a mai nap az a tiszta, egyszerű, 100%-ban a húsra való fókuszálás ünnepe. Ez az egy fogás, ahol egy kicsit úgymond gurméskodunk. Ez a régi nagy receptünk, ugye, az ökörfarok shepherd's pie, vagy pásztorpite. Odáig eljutottunk együtt, hogy szétszedtük ugye csodálatosan darabjaira a marha, a már puha barbecue marhafarkat. Sárgarépát, zellert, fehérrépát, vöröshagymát nagyon finomra kell vágni, kicsit ledinsztelni, és utána még fél óráig ezzel a tépett ökörfarok hússal együtt egy kicsit vasedénybe sütögetni, párolgatni, úgyhogy a levéből is adunk hozzá. Adtunk hozzá még a végén egy kis zöldborsót is, és úgy áll össze ez az anyag, hogy krumplipüré, ez a zöldséges barbecue ökörfarokragú, cheddar sajt, és újra krumplipüré, és ezt helyezzük be a kemencébe úgy, hogy még egy nagyon kicsi parmezánnal megszórjuk a tetejét, ezt ugye előre bekészítettük, tehát olyan 180-190 fokon 30-35 percig sütjük itt a Kamado Buono Grandéban, és egy kicsit meg fog emelkedni, ugye van egy kis tojássárgája is a krumplipürében, és egy nagy angol klasszikus vasárnapi ebédfogás.
úgy látom, hogy ízlik a csapatnak. Ami feltűnő, az a nagyon markáns smoke ring, a burnt ends-ek nagyon intenzív jelenléte, és valahogy a burnt ends az sokkal finomabb, mint egy faszenes sütőn szokott lenni. Tehát ez a fatüzelés komplex molekulái ennek a burnt ends-nek nagyon jót tesznek, és főleg itt érthető igazán, hogy miért számít az ekkora csemegének. És annyi még, hogy hát persze keveset pihent, még azért az agresszió nagyon látszott a húson, amikor fölvágtuk, de utána nagyon szépen összeáll, tehát megvan az esése, de nem ment rommá, és az íz nagyon érdekes. Só, nagyon kevés bors, és mégis egy ilyen hihetetlenül mély, tiszta, egyszerű íz, amit produkál. Nagyon köszönjük, hogy velünk tartottatok ezen a hosszú napon, és akkor egy olyat játszunk még, hogy nem beszéltünk össze, a csapat minden tagja elmondja, hogy neki mi volt az 1-2-3 tetszési sorrendben. Való? Számomra első helyen a szegy, második helyen a császár, és harmadik helyen a csirke, holt versenybe a pásztorpütővel. Nekem a marha oldalas volt a top, utána jött a szegy, és a harmadik nekem pedig a császár volt. Plusz desszertként egy kis shepherd pie, ez tök jó volt. Igen, én kérlek szépen első helyen csirke, kegyetlen jó volt, második a marhaszegy, mert az a tiszta szegyíz, ami csak a fatüzelés tud, meg az a burnt ends, az nagyon komoly volt, és harmadik helyen a császárhús. És a shepherd's pie-t imádjuk. Zöld borsóval.